Krishnapastaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharne Nirvashesha Shunyavadi Pashyakshadesha Tarne Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Have you got the Gita? Bhagavad Gita. No? Looks like there's no Gita. Yes, no? Maybe? Oh, it's come, something. Okay. So, hi Krishna. Hope all of you are feeling in good spirits. Remélem mindannyian jól érzitek magatokat. Good spirits, that is a symptom of Krishna consciousness. A jó lelkület, ez a Krishna tudatnak a szimptoma. Brahma Bhutta Prasanatma. To feel happy is the symptom of Brahma Bhutta, liberated platform. Hogyha boldognak érzed magad, ez a felszabadult szívnek a szimptomája. So, in the material world, people, they often believe that to be happy they shouldn't think. Az anyagi világban az emberek gyakran azt gondolják, hogy azért, hogy boldogok legyenek, nem szabad gondolkodniuk. If we think too much about life, then we start to realize how empty it is. Hogyha túl sokat gondolkodnak az életről, akkor látni fogják, hogy mennyire nem jó semmire. Just think about, for example, how everything in life is temporary. Csak hogyha gondolkodnak arról, hogy az életben minden mennyire átmeneti. How all that we're working for, how all that we're seeking to obtain and enjoy will pass away today, tomorrow. Hogy minden, amit keresünk, minden, amiért dolgozunk, az el fog múlni, vagy ma, vagy holnap. Ultimately, this body, which is our vehicle of so-called happiness, will also go. Végső soron ez a test is, ami a hordozója az úgynevezett boldogságunknak, vagy boldogtalanságunknak, az el fog menni. So, people think about these things, and they become miserable. Az emberek gondolkoznak ezekről a dolgokról, és akkor ilyen szenvedés általiekké válnak. And they consider, well, I want to enjoy life. És azt gondolják, hogy hát én akarom élvezni az I want to be életet. happy in life. Szeretnék boldog lenni az életben. So then I better not think. Jobb, ha nem gondolkodom. And so they try to occupy their mind with so many very shallow diversions. És akkor próbálják lefoglalni az elméjüket ilyen nagyon alacsony szintű, vagy ilyen sekély dolgokkal. Always try to flood the mind with sense gratification. Próbálják feltölteni az elméjüket érzékelgetéssel. They have to have always music playing in the background. Kell, hogy valamilyen zene szóljon a háttérben. Nice sights, forms, colors to see. Hogy szép látvány legyen, szép formák és színek, amit látni lehet. So something there for all the senses to enjoy. És azért minden érzéknek van valami, amit élvezhet. So in this way the mind will become preoccupied with the external features of the world. Így az elme le lesz foglalva az anyagi világ külső dolgaival. And will not have to go inside. És nem fog befelé menni. Think about deep things. Hogy mély dolgokról gondolkozzon. Because then we will become depressed. Mert akkor depressziósá válna. So Srila Prabhupada used to say that this program, which many people follow, Srila Prabhupada azt mondta, hogy ez a program, amit sok ember követ. it's like the rabbit. When the fox is in front of the rabbit closes its eyes. I don't see the fox. Ez olyan, mint a nyúl, amikor előtte van a róka, akkor csak becsukja a szemét és gondolja, hogy nem látom a rókát. Now the fox is gone. Most már elment. The fox is not gone. De nem ment el. You see?
We may choose not to see it. Csak úgy döntött, hogy nem látja. But that is no solution. De ez nem megoldás. Similarly, the ultimate problems of life, which Krishna describes in Bhagavad Gita, they're ever present. Ugyanígy az élet végső problémája, amit Krishna elmond a Bhagavad Gitában, azok mindig ott vannak, jelen vannak. So we can deliberately ignore them, try to close our eyes, close our mind. Így akarattal elutasíthatjuk ezeket, és megpróbáljuk becsukni a szemünket, becsukni az elménket. But birth, death, disease, old age, they remain. De a születés, öregség, betegség és halál fog maradni. Ahanya hani bhutani ganchanti ha yamalayam sheshastavra icchanti. Kimascharya atak param. Yamaraj was quizzing Maharaj Yudhisthira in Mahabharata. And one of the questions was, what is the most amazing thing? Ascharya means amazing. What is the most amazing thing that we can see in life? Yamaraj kérdéseket tett fel Yudhishthira Maharajnak a Mahabharatába, és megkérdezte, ez volt az egyik kérdés, hogy mi a legcsodálatra méltóbb dolog az életben. And his answer, Yudhishthira's answer was that at every moment death is coming for thousands and thousands of living entities all around us. Az volt a válasza, hogy minden pillanatban jön felénk a halál, ezer és ezer élőlényt érint ez minden pillanatban. You don't have to look far to see evidence of death. Nem kell, hogy távolban nézzünk, hogy lássunk példát a halálra. You see, it's all around us. Ez itt van körülöttünk. But yet in the midst of this, at every moment so many living entities are dying, we are thinking, I will live forever. És mégis ennek a közepén, amikor körülöttünk több ezer élőlény hal meg minden pillanatban, mi azt gondoljuk, hogy én örökre fogok élni. Or we may not literally think like that. If someone asks us, we may say, oh yes, I know, I will die. Vagy hát lehet, hogy nem szó szerint gondolkodunk így, mert hogyha valaki megkérdezi, akkor mondjuk, hogy persze tudom, meg fogok halni. But the point is, we do not plan our lives as if we were going to die. De a lényeg az, hogy nem úgy tervezzük az életünket, hogy meg fogunk halni. The way we live our life is this, as if we are going to go on forever. Az a mód, ahogyan élünk, az olyan, mint hogy azt gondolnánk, hogy az örökre fog tartani. We may have to pay some lip service to the reality of death. Kell, hogy valamilyen szájszolgáltat, tehát hogy így szájjal csak mondjuk, hogy van olyan, hogy halál. But what difference does it make in our practical affairs? De a gyakorlati cselekedeteinkben milyen különbséget fog ez csinálni? You look at this world, you see people are, again, occupied simply with sense pleasures. Hogyha nézed ezt a világot, akkor látni fogod, hogy igen, az emberek egyszerűen csak érzékelítésben vannak lefoglalva. So then what kind of life is this? Milyen egyfajta élet ez? This is animal life. Ez állati élet. You see, until the human being becomes, the term used in Bhagavad Gita, manisinam, thoughtful about the reality of birth, death, old age, disease. And he's not a human being. Egészen addig, amíg az ember manisinámmá válik, ami azt jelenti, hogy elgondolkodóvá a születésről, öregségről, betegségről és halálról, amíg ez nem történik meg, addig ő nem is emberi lény. So you see, the realization of suffering is actually a good thing. Láthatod, hogy a szenvedésnek a megvalósítása az igazából egy jó dolog. Do you know that the whole Bhagavad Gita begins on the note of suffering? Ezt tudod, hogy a Bhagavad Gita az a szenvedés miatt keletkezett? The first chapter of the Gita is called Vishada Yoga. Az első fejezet a Gitának Vishada jogának nevezik. Now the word Vishada in the Sanskrit language means lamentation or depression. És ez a Vishada szanszkritról azt jelenti, hogy bánkódás, depresszió. Or dejection. Vagy ilyen kétségbeesés. So this was how Arjuna felt. Ez volt az, ahogyan Arjuna érzett. We read the first chapter. Olvashatjuk az első fejezetben. What is Arjuna's mood?
Mi Arjuna hangulata? He's very unhappy. Nagyon boldogtalan. He sees on the other side of the Kurukshetra warfield, he sees his grandfather Bhishma, he sees his guru Drona, he sees so many there who he grew up with, who are family members. Látja a harcmező túloldalán a nagyapját Bhishmát, a tanítóját Drónát, és sokakat, akikkel ő együtt nőtt fel, akik ilyen családtagja. And now, due to politics, they are enemies. És most politika miatt ők ellenségek kiváltak. And the politics have become so severe that we are meeting in the battlefield to kill one another. És ez a politika már olyan keményé vált, hogy most összetalálkoztunk egy csatatéren, hogy megöljük. Tehát Arjuna egy összetört. He actually began to cry. Valójában elkezdett sírni. He dropped his bow. Eldobta az íját. This is unthinkable. Ez ilyen, nem gondolnánk ezt. For Kshatriya, Kshatriya never drops the weapon. Egy kshatriya soha nem dobja el a fegyverét. But he couldn't hold on to his Gandiva bow, and he sat down in the chariot. De már nem tudta tartani ezt a Gandiva-íjat, és inkább leült a szekérre. And he said to Krishna, I cannot fight. És azt mondta Krishnának, nem tudok harcolni. So this is Vishada, but this is also yoga. Ez visáda, de ugyanakkor jóga is. You see? That means that our first yoga, our first means of connecting with the higher truth is generally through lamentation. Ez azt jelenti, hogy az első mód, ahogyan általában össze tudunk kapcsolódni egy felsőbb igazsággal, az általában az ilyen bánkódás. We start off thinking, yes, the world is mine, the world is my apple to take a bite out of and enjoy. Először azt gondoljuk, hogy a világ az enyém, a világ az egy alma, amiből vehetek egy nagy harapást, hogy élvezzem. But then we start to realize this apple is rotten. De aztán megvalósítjuk, hogy ez az alma rohadt. And it seems to be the only apple there is. És úgy tűnik, ez az egyetlen alma, ami van. So we lament, what is this world I'm born into? És akkor siránkozunk, mi az a világ, amiben én megszülettem? What is the meaning of life? Mi az élet értelme? What is the purpose of existence? Mi a létezés célja? You see? And we can't find out the answer on our own. És nem találjuk meg magunktól a választ. As I told you this morning, those who are here, you remember I was talking about different processes of knowledge. Mint ahogyan reggel beszéltem, akik itt voltak, azok emlékeznek, hogy a különféle tudás folyamatokról beszéltem. So in material consciousness, main process of knowledge is pratyaksha. Az anyagi tudatban a tudásszerzésnek a fő folyamata a pratyaksa. That means your knowledge goes only as far as your eyes can see. Ez azt jelenti, hogy a tudásról csak addig megy, amíg látni tudsz, Or amíg ellátsz, your ears can hear. vagy amennyit tudsz hallani, Your senses. illetve az érzékeid. And then within that realm of sense perception, then there's some anuman, means speculation. És az érzékfelfogás körében van egy kis anumán, ez azt jelenti, hogy gondolkodás, spekuláció. But we're only speculating on the basis of what our senses are telling us. De csak arról spekulálunk, amit az érzékeink mondtak nekünk. And that's not very much. És ez nem túl sok. Senses are, as you know, they're imperfect. Az érzékek, ahogyan tudjátok, tökéletlenek. And because they're imperfect, then we make mistakes in our knowledge all the time. És mivel tökéletlenek, ezért az ebből származó tudást is hibás mindig. And because we make mistakes, what does that mean? We're in illusion. És mivel mi hibákat követünk el, az azt jelenti, hogy illúzióban vagyunk. And finally, in this way, we are cheated. És egy ilyen módon be vagyunk csapva. You see, if we depend on our pratyaksha and anuman, we will be cheated. Hogyha a pratyaksán és az anumánon függünk, akkor be leszünk csapva. Those people, there are some people who claim to be realists, and they say their only knowledge is that which comes through the senses and what you can speculate. Vannak azok az emberek, akiket realistáknak neveznek, akik csak azt fogadják el, amik az érzékeiken keresztül jön tudás, és amit így összespekulálnak ebből. But these people are cheated. De ezek az emberek be vannak csapva.
You see, just like the modern science, it is based on this principle, pratyaksha anuman. Mint ahogy a modern tudomány és a pratyaksán és az anumánon alapszik. But where is the real knowledge? De hol van a valódi tudás? If you go back 150 years, there was science then. Hogyha visszamész 150 évvel vissza, akkor is volt tudomány. But how much of that science of 150 years ago is valid today? De mennyire valódi még máma az a 150 évvel ezelőtt létezett tudomány? They were teaching science 150 years ago in the schools. Már 150 évet tanítanak tudományt az iskolákban. But what would happen if you were somehow at a time machine and you could bring a science teacher, a science professor from 150 years ago and bring him to today and put him in front of a science class in the university now and tell him, okay, teach. De mi történne akkor, hogyha valamilyen időgéppel tudnánk hozni egy ilyen tudományos tanárt 150 évvel ezelőttről, és oda vinnánk egy mai hallgatóság elé, mai tudósok elé, hogy tessék, taníts. So he would start to explain these theories that they had 150 years ago, and the students would go, what is this nonsense he's talking? Elkezdém magyarázni azt a tudományt, ami 150 évvel ezelőtt volt, és akkor a tanulók azt gondolják, hogy micsoda ostobaságokat beszél. They would protest, get out of here, you're not qualified to teach us anything. És akkor ellenkeznének, hogy menj ki innen, nem vagy te képesített arra, hogy bármit is taníts nekünk. But 150 years ago, that was science, that was knowledge. De 150 évvel ezelőtt ez tudomány volt, ez tudás volt. Now, do you think if 150 years ago, 150 years in the future, they would come to the present time and take a scientist of today and bring him to that time, do you think it would be any different? És gondoljátok, hogyha mondjuk 150 év múlva egy időgéppel elhoznának, vagy elvinnének egy tudóst a mai időkből, és akkor ővele is ezt csinálnák, hogy tanítania kéne, nem ugyanezt történne? Do you think that 150 years in the future science will be like it is today? Gondoljátok, hogy 150 év múlva ugyanaz lesz a tudomány, mint ma? Do you think all these big theories that we believe in now will still be believed in then? Gondoljátok, hogy ezek az elméletek, amikben manapság hiszünk, még akkor is hinni fognak benne? Don't be foolish. Ne legyetek ostobák. It will all be different. Mind meg fog változni. You see? Because this is material knowledge and everything material changes. Mert ez anyagi tudás, és minden, ami anyagi, az megváltozik. And not necessarily for the better at all. És nem szükségesen jobbra változik. You see? It just changes. Csak változik. And actually our condition of life remains the same. És valójában a mi feltételekhez kötött életünk ugyanaz marad. 150 years ago there was birth, death, disease, old age. 150 évvel ezelőtt volt születés, betegség, öregség, halál. It's still here now. És még ma is itt van. I can remember when I was younger, then sometimes I would see in the science magazines and so on some statement, some report that such and such scientist in such and such laboratory predicts that in 20 years we will have solved the problem of death. Én tudom, hogy amikor fiatalabb voltam, akkor olvastam ilyen tudományos magazinokban, hogy ez és ez a professzor ebbe és ebbe a laboratóriumba azt gondolja, hogy olyan 20-25 év alatt meg fogjuk tudni oldani a halál kérdését. Just give us 20 more years of research. Csak adjatok nekem még 20 év ilyen kísérletezést. And we will make death a thing of the past. És akkor a halál már a múlté lesz. So as I say, I remember reading these things much more than 20 years ago. És emlékszem, hogy ezeket a dolgokat már sokkal több mint 20 éve olvastam. They are no closer to solving death now than they were then. És még csak közel sem vagyunk ahhoz, hogy megoldjuk a halál kérdését most, mint akkor. You see. So, what is the use of this material knowledge then, based on senses and mind? Mi a haszna akkor ennek az anyagi tudásnak, ami az érzékeken és az elmén alapszik? So, we have to go beyond this. Túl kell mennünk ezen. You see, this
pratyaksha, anuman, it just again leads to disappointment and lamentation. Ez a pratyaksa és anumán, ez ilyen kétségbeesés lesz belőle, és csalódás. But we shouldn't lose hope. De nem szabad elvesztenünk a reményt. Arjuna did not lose hope. Arjuna nem vesztette el a reményt. Therefore, after his vishad, after his lamentation, then in the second chapter, early in the second chapter, next chapter, he says to Lord Krishna, Shishishte aham, sadi mam tvam prapanam. Now I am your shishya, now I become your disciple, I surrender to you. Arjuna nem vesztette el a reményt, ezután siránkozás után láthatjuk, hogy nagyon az elején még a második fejezetben mondja Krishnának, hogy sishyávdá, vagyis tanítványoddá válok. My dear Krishna, you please speak to me as guru. Kedves Krishna, kérlek beszélj hozzám, mint egy guru. So this is a whole other realm of knowledge. Ez egy egészen más világa a tudásnak. In spiritual life, the knowledge ultimately rests on Shabda Praman. A lelki életben a tudás végső soron a Shabda Pramánon nyugszik. So the word Praman means evidence. See? So pratyaksha, that is some kind of evidence but not perfect. A pratyaksa az valamiféle bizonyíték, de nem tökéletes. Anuman, some kind of evidence but not perfect. Az anumán is bizonyos fajta bizonyíték, de nem tökéletes. But Shabda, Brahman, spiritual sound vibration, that is perfect evidence. De a Shabda Brahman, a lelki hangvibráció, ez tökéletes. So this spiritual sound originates from God, from Krishna. A lelki hang Istentől, Krishnától származik. And it manifests in this world in the form of the Vedic scriptures. És ez megnyilvánul ebben a világban a védikus írások formájában. But as Krishna explains to Arjuna in 4th chapter, from time to time, human beings, because of their flickering minds, they even lose their touch with the Vedic knowledge. De ahogyan Krishna elmagyarázza a 4. fejezetben, hogy az ilyen csapongó elméjük miatt az emberek még ezzel is időnként elvesztik a kapcsolatot. So therefore dharma goes down and adharma comes up in the world. Ezért a dharma lemegy, az adharma pedig felemelkedik a világban. So Krishna declares, at that time I come into the world. És Krishna kijelenti, hogy ekkor eljövök a világban. And Krishna comes to speak. He says, as I am speaking to you now, Arjuna, then millions of years before I spoke to Surya Dev, the sun god, Vivishvan. És akkor Krishna beszél, Krishna mondja a Bhagavad Gitában, hogy én most beszélek hozzád, úgy beszéltem több millió évvel ezelőtt Vivishvannak, a napistennek. Ez Surya Devnek, a napistennek. Yes, so this tattva gyan, this knowledge of the absolute truth, this emanates from Krishna. Ez a tattva gyán, az abszolútról szóló igazság, ez Krishnától származik. What is that? Aham eva Vedya. So Krishna says, by the Vedas I am to be known. A Védákból engem kell megismerni. This is the object of Vedic knowledge. Ez a védikus tudásnak a témája. To know Krishna, he declares in this Gita, there is no truth superior to me. Ismerni Krishnát, mint ahogy kijelenti a Bhagavad Gitában, hogy nincs igazsága, hogy magasabb rendű lenne nálam. So, Shabda Praman, the evidence of pure spiritual sound vibration. A Shabda Praman a tiszta lelki hangvibrációnak a bizonysága. So if we're not fortunate to hear directly from Krishna himself, that doesn't mean we cannot receive Shabda Praman. Then we have to find out the parampara, Guru Parampara, which transmits this same Shabda, same sound vibration purely.
Hogyha nem vagyunk képesek szerencsétlenség miatt Krisnától közvetlenül hallani, ez nem jelenti azt, hogy nem kaphatjuk meg a Sabda Pramán, meg kell találnunk a paramparát, azt a lelki tanítómesternek a láncolatát, ami tisztán adja át az eredeti Sabda Pramánt. Mm-hmm. So then what is the proof? What is the, because people will want to know, what is the proof that one is actually connected to this spiritual vibration? És mi a bizonyíték, mert emberek sokszor akarják tudni, hogy mi a bizonyítéka annak, hogy valaki össze van kötve a lelki vibrációval. Because there, you know, in this world there are so many gurus, so many swamis, so many spiritual teachers, so-called. Mert a mai világban olyan sok guru, szvámi és úgynevezett lelki tanító van. And all of them are claiming to be revealing some higher truth. És mindannyian azt állítják, hogy valamiféle magasabb igazságot mondanak el. So how do we know who is actually imparting this Shabda Praman, which comes from Krishna and which reveals Krishna? Tehát honnan tudhatjuk, hogy melyikük az, aki igazából ezt a Sabda Pramánt adja át, ami Krishnától jön? So yesterday I was telling you, when I arrived here, not many of you were here, so I was speaking on rasa, on taste. Tegnap pedig, amikor nem olyan sokan voltatok itt, akkor beszéltem a raszáról, az ízről. Basically, there are two kinds of taste. Alapvetően kétfajta íz van. One is for material sense gratification. Az egyik az anyagi érzékkielégítésre van. When the soul is attached to the modes of material nature. Amikor a lélek ragaszkodik a természet közveleihez. And the other attachment or taste is to Krishna. A másik ragaszkodás és íz pedig Krishna felé van. Now the Vedas say rasovai saha, that he, God, Krishna, is actually the only rasa, the only taste, the only pleasure that there is. A védák azt mondják, hogy rasovajsza, vagyis hogy Krishna az eredeti és egyetlen íz, ami létezik. And Srila Rupa Goswami describes Krishna as Akila Rasamrita Murti. Srila Rupa Goswami úgy magyarázza el Krishnát, mint Akila Rasamurtit. Akila means complete, full. Akila azt jelenti, hogy teljes. Rasa means bliss, the taste of real happiness. Rasa az azt jelenti, hogy gyönyör, a valódi boldogság íze. Amrita means nectar. Amrita azt jelenti, hogy nektár. And Murti means form. És Murti azt jelenti, hogy forma. So Krishna is the form of unlimited, true happiness, nectar. Krishna a formája a végtelen, valódi boldogságnak vagy nektárnak. Yes. So the problem is that in this material world, the rasa that we get is not akila, it's not complete, it's kila, incomplete. A probléma az, hogy az anyagi világban, amit kapunk, rászát, ízt, az nem akila, nem örök, hanem kila, átmeneti. There's only enough pleasure in this world to arouse your desires. Csak annyi gyönyört vagy elégedettséget kapsz ebből a világból, ami így fellelkesíti a vágyaidat. But there's not enough pleasure to satisfy your desires. De ahhoz már nem elég, hogy kielégítse a vágyaidat. So therefore, in the material world, we're always in a state of agitation. És ezért az anyagi világban mindig egy ilyen felizgatott állapotban vagyunk. You see, all the objects of the senses, they just agitate our mind. So many desires coming out. Mert az érzéktárgyak mind csak izgatják az elménket, és olyan sok vágyunk jön az elmébe. And these desires drive us to do so many things to try to satisfy our senses. És ezek a vágyak pedig arra vesznek rá minket, hogy olyan sok mindent megcsináljunk, hogy kielégítsük ezeket a vágyakat. But we never satisfy them. De mi soha nem tudjuk ezt kielégíteni. In fact, the more that we do, the more our desires multiply. Igazából minél inkább próbáljuk, annál több vágyunk lesz még, így megsokszorozódik. Yes. We may find something that seems to make us happy, but how long does it last? Lehet, hogy találunk valamit, ami boldoggá tesz minket, de milyen sokáig tart az, meddig tart az? Yeah. Just a few seconds. Csak néhány percig. Really, I mean, just like if someone thinks,
If I get some special car, you see, which he thinks is the car to have. Mint ahogyan, hogyha valakinek lesz egy kocsi, amit gondolja, hogy ez a kocsi, ami neki kell. Maybe some big Mercedes or something. Nagy Mercedes, vagy ilyesmit. And if I can get this Mercedes, then I'll be happy. Ha megkapom ezt a Mercedes-t, akkor boldog leszek. So if he can get the Mercedes, yes, he's happy for a few moments. És ha megkapja ezt a Mercedes-t, igen, boldog lesz egy néhány percig. He's telling all his friends, see, I have this car. Mondhatja minden barátjának, nézzétek, megvan ez a kocsim. But then, having acquired this car, so much anxiety follows. De amikor már megvan neki ez a kocsi, akkor már olyan sok ilyen félelem is jön ebből, aggodalom. He has so many new worries. Sok új aggodalom. That someone may like the car too much and steal it. Lehet, hogy valaki túlságosan szereti szintén ezt a kocsit és ellopja. And the car may be wrecked in an accident. Vagy összetörik egy balesetben. The car, and then the car of course has to be maintained, which costs money. Persze fenn kell tartani, ami meg pénzbe kerül. The car will gradually get old. Fokozatosan öreg lesz a kocsi. See, for some people, after 2-3 years, the car is too old. Néhány ember számára már 2-3 év után már túl öreg a And they have to kocsi. sell it and get new one. El kell, hogy adják, és egy másikat vegyenek. See, so that satisfaction will certainly not last. Ez biztos, hogy ez az elégedettség nem fog tartani soká. You see? So, this is kila rasa. This is not complete happiness. Ez kila rasa, nem teljes boldogság. It does not satisfy our agitation. Ez nem elégíti ki ezt az izgatottságot. Yes. So Krishna is Akila Rasamrita Murti. Krishna az Akila Rasamurti. So this is where the test is. Ez a teszt. If we are actually receiving the pure Shabda, the pure spiritual sound, Ha mi valójában hangot, then that sound is Krishna. akkor ez a hang az Krishna. Mm-hmm. That sound is Krishna. Ez a hang az Krishna. And as we bathe our consciousness in Krishna's presence in this spiritual sound, És ahogyan megfürdetjük a tudatunkat Krishna jelenlétével, a lelki hanggal, then our hearts will be purified. akkor a szívünk megtisztul. And lusty desires will let go of our heart. És akkor ezek a kélyes vágyak elhagyják a szívünket. Agitation will let go of our heart. Ez az izgatottság is elhagyja a szívünket. And then in the pure state we will know what is real satisfaction. És a tiszta állapotunkban már fogjuk tudni, hogy mi a valódi elégedettség. So for one who is satisfied, then the senses are automatically controlled. Annak, aki elégedett, annak az érzékei már automatikusan irányítás alatt vannak. Like Bhagavatam says, tushti pushti kshut apaya. That by this hearing process, hearing and chanting about Krishna, then you are dissatisfied. But tushti, you become satisfied. Mint ahogyan Bhagavatam mondja, hogy ezáltal a hallás folyamat által, még akkor is, hogyha elégedetlen vagy, elégedetté válsz. You were spiritually weak. Lelkileg gyenge vagy. But now pushti, you become spiritually nourished and strong. De most lelkileg táplált és erős leszel. And kshuttapaya, you are troubled by so many desires. És olyan sok vágy bánt téged. But now these desires are satisfied. De most ezek a vágyak ki vannak elégítve. Yes. So this is the evidence. Ez a bizonyíték. As Krishna declares in the Gita, 2nd chapter, this Vishaya vinivartante niraharasya dehinaha. That for one who has a material body, to follow the regulative principles of spiritual life will be very difficult. Mint ahogyan Krishna mondja a második énekben a Bhagavad Gitában, hogy annak, akinek ilyen anyagi teste van, annak a szabályzó elvek követése nagyon nehéz lesz. Because this body is programmed for sinful activities, for material sense pleasures. Mert ez a test ez úgy van programozva, hogy bűnös cselekedeteket és érzékelégítést végezzen. This body is a machine, yantra.
Ez a test, ez egy gépezet, jantra. And it is, something like what they call nowadays intelligent machine. It has a program of its own. És valami olyasmi, amit manapság intelligens gépezetnek neveznek, van egy saját programja. And that program is sense gratification. És ez a program az érzékelgetés. The eyes have their own little, microchip. And they will look automatically at things that they find attractive. A szemeknek megvan a saját maguk kis mikrochipje, és automatikusan arra felé fognak mindig nézni, ahol ilyen szép dolgokat látnak. The ears have their own microchip to tune in to sounds that give pleasure. És a fülnek is megvan maga a mikrochipje, ami felveszi a hangot, amikor olyan dalt hall, ami kielégítő. In this way, the body is conditioned to seek sense gratification. És így a test feltételekhez kötött, és keresi az érzékelgetést. So then for one who lives in such a body, Az, aki egy ilyen testben él, and then he tries to practice spiritual life, to practice religion. és próbálja a lelkéletet vagy a vallást gyakorolni. And then he's told, as Krishna says, niraharasya. He's given so many negative regulations. Don't do this and don't do that. Don't eat this and so on and so forth. A big list. If you want to be a good person, a spiritual person, then you have to follow all these things, all these, like in the Bible, thou shalt not this and thou shalt not that. Tehát amikor valaki elkezd egy lelki folyamatot, akkor ahogyan Krishna mondja, kap sok ilyen negatív folyamatot, hogy mondják, hogy ne csináld ezt, és ne csináld azt, és ne edd ezt, és ahogyan a kereszténységben is van, ne ölj, ne lopj, és ezek. He's going to find it very difficult. Nagyon nehéznek fogod találni. But Krishna says, asavajam rasopasya param drishtva nevartate. But if one gets a higher pleasure than just this sense gratification, then it is very, very simple to follow all the rules and regulations, because one has lost one's interest. There's no more interest in this sense pleasure. De ahogyan Krishna mondja a Bhagavad Gitában, hogyha valaki egy magasabb rendű ízt kap, akkor nagyon könnyű eltávolodni ezektől a dolgoktól, mert elveszti az ember az érdeklődését ezek iránt. So this is the real test of spiritual life. Ez a lelki élet valódi tesztje. You see? If one is really in touch with the pure transcendental sound vibration, then it should be evident in that he has lost or is quickly losing the taste for sense gratification and is gaining this akila rasa, complete satisfaction of Krishna consciousness. Ez a bizonyíték annak, hogyha valaki tényleg kapcsolatban áll a Sabda Brahmával, hogy fokozatosan veszti el az érzékelítésre az ízt, és kapja ezt a gyönyört, ezt az örömöt, ami pedig jön a lelki életből. The problem is, however, that, as I said, our position in this material consciousness is that we are cheated. A probléma az, ahogyan mondtam, hogy az anyagi tudatban mi be vagyunk csapva. And we are cheated because we want to be cheated. És azért vagyunk becsapva, mert be akarunk lenni csapva. You see, this is the qualification for coming into this material world. Ez a képesítés arra, hogy valaki idejön az anyagi világba. We very much like to be cheated. Hogy mi nagyon szeretnénk, hogy becsapjanak minket. Like Prabhupada gave the example. He said when he lived in Calcutta, he said there was a man who used to do shows, public performances. Mint ahogyan Prabhupád mesélte, hogy amikor ő Kalkuttában élt, akkor volt egy ember, aki ilyen előadásokat tartott egy társaság előtt. And what he would do is he would imitate dogs. És azt csinálta, hogy kutyákat utánzott. He could bark like any kind of dog. Tudott ugatni, mint bármelyik fajta kutya. So the people would call out the names of different kinds of dogs. Az emberek mondták különféle kutyáknak, ilyen fajta kutyáknak a neveit. Like German Shepherd or Pekingese or Chihuahua. Mint a német juhász vagy a chihuahua.
And every different kind of dog, he could bark exactly like that dog. És mindenfajta kutyát, és tudott pont úgy ugatni, mint ez a fajta kutya. And people were happy to pay money for this. És az emberek boldogan fizettek ezért. Now Prabhupada said, in the streets of Calcutta, then and now, there were so many dogs barking every night. És Prabhupád mondta, hogy hát Kalkutta utcán akkor is, meg most is olyan sokfajta kutya ugat éjjel és nappal. You want to hear the real thing, dog barking, you don't have to pay any money. És hogyha akarod a valódi dolgot hallani, ezt a kutyaugatást, nem is kell érte pénzt fizetned. But for imitation dog bark, they'll pay. You see? Oh, it's worth money. De egy ilyen imitációs kutyaugatásért már fizetnek, és gondolják, hogy ez megéri a pénzt. They think it's valuable. They think it's something very special. Gondolják, hogy ez értékes, gondolják, hogy ez valami különleges. So actually this material world. This material world is just a cheap imitation of the spiritual world. Valójában ez az anyagi világ csak egy olcsó utánzata a lelki világnak. And each one of us here is a cheap imitation Krishna or Radharani. És mindannyian itt csak olcsó utánzatai vagyunk Krishnának vagy Radharaninak. You see? Those in male bodies are cheap imitation Krishnas, and those in female bodies are cheap imitation Radharanis. Azok, akik férfi testben vannak, azok Krishnának az olcsó utánzatai, és akik pedig női testben vannak, azok Radharaninak az olcsó utánzatai. And we have our cheap imitation lila that we do. Vannak az olcsó utánzat lilláink, amiket csinálunk. Okay. It's just absurdity. Ez csak abszurditás. But we want to be cheated. De mi akarjuk, hogy becsapjanak minket. And therefore we have come here having paid the most expensive price of all. És ezért ide jöttünk, és a legdrágább árat fizettük ezért. We have paid, given away our Sat-Chit Ananda, the actual qualities of the soul. Eladtuk ezt a Sat-Chit Anandát, a léleknek a valódi tulajdonságait. Srila Prabhupada says, just as there are three modes of material nature, there are three modes of spiritual nature. Prabhupád azt mondta, hogy ahogyan 3 kötőerő van az anyagi világban, 3 kötőerője van a lelki világnak is. So instead of sattva, rajas, tamas in the spiritual world, there is Sat-Chit Ananda. Jóság, szenvedés, tudatlanság helyett a lelki világban Sat-Chit és Ananda van. And we all belong to that. És mi mindannyian oda tartozunk. Mama Aivangsa Jivaloke Jiva Bhutta Sanatana. Krishna says, all you jivas, you're part of me. Krishna azt mondja, hogy a jivák mind az én részeim. But we have given that up. It's like we paid that price. De mi feladtuk. We live in a condition which is asat, achit, nirananda. És most olyan feltételek között élünk, ami asat, achit és nirananda. So that we can do this imitation lila. Csak azért, hogy csinálhassuk ezt az imitációs lilát. In these cheap imitation bodies. Ezekben az olcsó imitációs testekben. You see. When I was a child, then we used to laugh about things made in Japan. But now the Japanese things are good. So now I think it's made in China now. Things that are made in China, you have to be careful about because they break very easily. Mint hogy amikor gyerek voltam, akkor mindig nevettünk azokon a dolgokon, amikre rá volt írva, hogy készült Kínában, mert ami Kínában készül, az nagyon könnyen szétesik. So this whole material world, if you look on the back of it, you'll see a little sign, made in China. Ez az egész anyagi világ, hogyha megnézed a hátoldalát, akkor ott van egy kis jel, hogy készült Kínában. Yes. So, yes, my point is, we want to be cheated. That's why we're here. Az a lényeg, amit mondani akarok, hogy akarjuk, hogy be legyünk csapva, azért vagyunk itt. So, therefore, in this material world, there's these so-called avatars, bhagavans, who come along. And they tell us, you don't have to change anything in your life. Ezért a mai világban vannak ezek az úgynevezett avatárok, meg bagavánok, akik jönnek, és mondják, hogy semmit sem kell megváltoztatnod az életedben. Never fear, I am here. Sose félj, én itt vagyok. Just believe in me and give me your money, and everything will be all right. I'll give you my ashirvat, and you'll all
be in Brahman. Sose félj, csak higgy bennem, add nekem a pénzedet, és akkor adom neked az ásravátomat, és akkor fel fogsz emelkedni Brahmanba. I remember years ago I was visiting the house of one doctor in Malaysia. Emlékszem, évekkel ezelőtt meglátogattam egy doktornak a lakását Maláziába. So he is actually, his family is coming from India, but he's now Malaysian citizen. Dr. Ramachandran was his name. A családja az indiai származású, de most Maláziába jönnek, és dr. Ramachandrának hívják. And he was a great bhakta of one famous Baba from South India. És ő nagy baktája volt az egyik babának Dél-Indiában. Who was supposed to be incarnation of Krishna. Aki úgy mondják, hogy Krishnának az inkarnációja. So I asked Dr. Ramachandran, so does your Babaji, does he request you to follow any principles? Does he ask his followers, for example, not to eat meat, anything like that, not to drink? And he became very like ecstatic, and he said, no, he asks nothing of us, nothing at all. Like this is the most wonderful thing. És akkor megkérdeztem, hogy a te babacsit kér tőletek valamit, hogy ne egyetek húst, mondjuk, vagy ne igyatok ilyen alkoholt, vagy más dolgokat, hogy vannak ilyen szabályok. És akkor ilyen átszellemülten mondta, hogy nem, mint hogy ez a legcsodálatosabb dolog lenne, hogy nem kér semmit. So if your guru asks nothing of you, what does that mean? That means he has nothing to give you either. Hogyha a guru semmit sem kér tőled, akkor mit jelent ez, hogy semmi nincs, amit adhatna is neked? Means the whole thing is just cheating. Vagyis az egész egy csalás. You see? So Srila Prabhupada, he was different from all these other so-called gurus, and that he insisted that to become his disciple, we have to follow these regulative principles: no meat eating, no illicit sex, no gambling, no intoxication. Srila Prabhupada egészen más volt, mint mindezek a úgynevezett guruk, és ő ragaszkodott hozzá, hogy ahhoz, hogy tanítványai váljunk, követnünk kell ezeket a szabályokat, hogy nincs húsevés, szerencsejáték, tiltott nem élet. But in return for that, in return for that, he gave us the means by which we could follow. De viszonzásul adta nekünk azt a folyamatot, hogy képesek legyünk ezeket követni. The chanting of the Hare Krishna Maha Mantra. A Hare Krishna Maha Mantra vibrálását. Which is coming in the bona fide disciplic succession. Ami jön a hiteles tanítványi láncolaton át. Which means, because it is bona fide, that this Maha Mantra is Krishna. Ami azt jelenti, hogy mivel hiteles ez a Maha Mantra, az azt jelenti, hogy ez Krishna. Not even that Krishna is in the mantra somewhere. Nem úgy van, hogy a Krishna az benne van valahol a mantrába. One Srila Prabhupada was giving initiation, and he asked one of his sannyasi disciples to give the talk, the initiation lecture. Egyszer Srila Prabhupada adott avatást, és megkérte az egyik sannyasi tanítványát, hogy ő adjon leckét, egy beszédet ehhez. And this Maharaj was speaking about the 10 offenses. És Maharaj a tízsértésről beszélt. And at one point he said that Krishna is in the Hare Krishna Maha Mantra, and Prabhupada spoke through the microphone. No. Prabhupada said, Krishna is the Hare Krishna Maha Mantra. És akkor így Maharaj beszélt, és egy ponton azt mondta, hogy Krishna az benne van a Hare Krishna Maha Mantrában, és Prabhupada így belebeszélt a mikrofonba, és mondta, hogy nem, Krishna az a Hare Krishna Maha Mantra. Yes. So, Nama Chintamani Krishna. This is the statement of Srila Rupa Goswami. That Krishna, Krishna's abode, Krishna's nature is Chintamani. That means completely spiritual. Srila Rupa Goswami mondja ebbe a versben, hogy Krishnának a környezete és a természete Chintamani, ami azt jelenti, hogy teljesen lelki. So, Nama Chintamani. Krishna's name is likewise Chintamani, and thus non-different from Krishna. És így Krishnának a neve is Chintamani, és nem különbözik Krishnától. Chaitanya Rasa Vigraha. And this holy name is the Vigraha, the very form. This
Holy name is the very form of our relationship, rasa, with Krishna. És a szent név maga a formája a Krishnával való kapcsolatunknak. Or you can take it another way, the very form of the rasa that Chaitanya Mahaprabhu has come to give. Vagy pedig úgy is mondhatjuk, hogy annak az íznek a formája, amit Chaitanya Mahaprabhu hozott, hogy odaadja. Sri Chaitanya Mahaprabhu came into this world to distribute prema bhakti rasa. Sri Chaitanya Mahaprabhu eljött ebbe a világba, hogy ossza a prima bhakti rasát. And in what form did he distribute it? És milyen formában osztotta? Was it some mysterious ray coming out from his palm? Sometimes you see pictures from India of some Babaji holding up his palm and there's some ray coming out like that. So is this how Mahaprabhu distributed Chaitanya Rasa? No, he distributed it in the Hare Krishna Mahamantra. És hogyan osztotta Chaitanya Mahaprabhu ezt a lelki rasszát? Nem úgy, hogy feltartotta a tenyerét, és akkor valamilyen misztikus fény jött belőle, mint ahogyan láthatjuk Indiában, hogy valami Babaji tartja a kezét, és akkor ilyen misztikus fény jön belőle, nem így osztotta, hanem a Hare Krishna Mahamantrán keresztül. Purna Shuddha. The Hare Krishna Mahamantra is completely pure. A Hare Krishna Mahamantra teljesen tiszta. Nitya Mukta. And it exists on the platform of eternal liberation. És az örök felszabadulás szintjén van. Abhinadvan nama namino. There is no difference between the holy name and the person that is named. In other words, Krishna. Nincsen különbség a szent név és a között, akit megnevezünk, vagyis Krishna között. Yes, so if we receive the Hare Krishna Mahamantra by the bona fide process, then we have accepted Krishna. Hogyha a hiteles folyamat által elfogadjuk a Hare Krishna Mahamantrát, akkor elfogadtuk ezzel Krishnát. The mantra enters our ears and goes down into the heart. A mantra bejut a fülünkön át, és eljut a szívünkhöz. And there, as we continue to hear and chant, then Krishna is established in our heart. És ott, hogyha folytatjuk ezt a hallást és vibrálást, akkor Krishna beleszállítva ott a szívünkben. And there he acts as Rishikesh, the master of the senses and the master of the mind. És úgy fog cselekedni, mint Rishikesh, az érzékek és az elme mestere. So he takes control of this body and keeps it nicely engaged in devotional service. Irányításába veszi ezt a testet, és úgy tartja, hogy szépen le legyen foglalva odaadó szolgálatba. So in this way a devotee, as Krishna explains in the Gita, devotee lives in this world like a lotus lives on the surface of water. Így a bakta úgy él ebbe az anyagi világban, ahogyan Krishna elmagyarázza a Bhagavad Gitában, mint ahogyan a lótusz él a víznek a felszíne felett. Lotus has a quality also like a swan's feathers, same quality, that it can touch water but it will not become wet by water. A lótusznak van ez a tulajdonsága, mint hogy a harcsuknak is, hogy megérintik a vizet, és valahogy mégsem lesznek nedvesek tőle. The water just rolls off the surface. Csak így lepereg a felszínükről. Yes. So, the devotee, we're here in this material world, but we're not of the material world. A bakták itt vannak ebbe az anyagi világban, de nem részesei, tehát nem idevalók ebbe az anyagi világban. The purpose of devotees' life is not sense gratification. A bakták életének a célja nem az érzékkielégítés. The purpose is Krishna glorification. Hanem Krishnának a dicsőítése. And through this glorification of Krishna, the devotee attains the ultimate satisfaction, akila rasa. És Krishna dicsőítésén keresztül egy bakta eléri a végső elégedettséget, ezt az akila rasát. But this is something that anyone can attain. És ez olyas valami, amit bárki elérhet. Because everyone is potentially Krishna's devotee. That's why we say Krishna consciousness is not sectarian. Mert potenciálisan mindenki Krishna baktája, és ezért mondjuk, hogy a Krishna tudat nem szektoriánus. Srila Bhakti Vinod Thakur has written a book you might have heard of called Jaiva Dharma. Bhakti Vinod Thakur írt egy könyvet, talán hallottatok róla, a Jaiva Dharmát. So Dharma means religion.
A dharma azt jelenti, hogy vallás. And generally when we think of the word religion, then we think, yeah, there's this religion and that religion. There's, the Christian religion and the Jewish religion and the Muslim religion and the Buddhist religion. So many different dharmas are there. A dharma az azt jelenti, hogy vallás, és általában amikor azt halljuk, hogy vallás, akkor azt mondjuk, hogy igen, annyi vallás van ugye a kereszténység, a buddhizmus, a muszlim és mások vallás. But actually that's Deha Dharma. De ez valójában Deha Dharma. Deha Dharma means religion of the body. Ami azt jelenti, hogy a testnek a vallása. See? Someone says, I'm a Christian. Why? Because I was born in a Christian family. Ha valaki azt mondja, hogy keresztény vagyok, akkor miért? Mert hogy egy keresztény családban született meg. You see? I live in a Christian society. Egy keresztény társadalomban élek. Someone else is a Hindu for that reason, someone else is a Buddhist for that reason. Valaki más hindu, vagy muszlim, vagy buddhista ezért. Or they may change their religion. Vagy megváltoztatják a vallásukat. But still they remain on the bodily platform. De még mindig a testi szinten maradnak. See, just like in India, there are preachers, Christian preachers, and they try to convert less intelligent Hindus to become Christians. Mint ahogyan Indiában is vannak ilyen keresztény prédikátorok, és próbálják meggyőzni a kevésbé intelligens hindukat, hogy váljanak keresztényekké. I know one devotee, he's a devotee, who used to be one of these, in India, he used to be one of these Christian preachers. Én ismerek egy baktát, aki most már bakta, de az... He himself is Indian, but he used to preach to Hindus to become Christians. Now he's a Hare Krishna devotee. Ő maga indiai, és volt, hogy tehát azelőtt ő prédikált indiaiaknak, hogy váljanak keresztényekké, de most ő bakta lett már. And he was telling me, I go to these Hindus and I would challenge them, ask them why they're doing what they're doing, and they would have no answer. They didn't have any philosophy at all. És ő mondta nekem, hogy mentem ezekhez a hindukhoz, és megkérdeztem, hogy miért csinálják, amit csinálnak, és nem volt semmi filozófiájuk, vagy semmi ötletük az egészről. All they could say is, oh, my father taught me to worship like this. Az egyetlen, amit mondani tudtak, hogy hát az apám tanított, hogy így imádja. This is what we do in our family. Ezt csináljuk a családban. So then I would preach to them very strongly, no, you must accept Jesus, and so on and so forth. And I made so many Christians out of Hindus. És akkor erősen elkezdtem neki prédikálni, hogy nem, el kell fogadnod Jézust, és akkor is sok hindút keresztényé tettem. So when they became Christians, their life didn't change. És amikor keresztényekké váltak, nem változott igazán az életük. In fact, probably it became worse. Valójában More sinful than before. Lehet, hogy még rosszabb lett, még bűnösebb, mint az előtt. As Hindus, perhaps they were following some regulatory principles, but if you become a Christian, you don't have to follow anything, because Jesus is going to save you. Mert talán mint hindu követek valamilyen szabályzó elvet, de mint keresztény már nem kell semmilyen szabályzó elvet követni, mert Jézus megmentett téged. So this is Deha Dharma, in bodily concept, but thinking I am a Christian, I am a Hindu, I am this, I am that. Tehát ez a Deha Dharma, ez testi felfogás, azt gondolni, hogy én hindu vagyok, keresztény vagyok, vagy ez vagy az. Anyway, this boy who was a Christian preacher, then one day he met a devotee, an ISKCON devotee. Tehát ez a fiú, aki egy keresztény prédikáló volt, egyszer találkozott egy ISKCON baktával. And he made the same challenge. Why are you doing this? Why are you worshiping Krishna? És akkor ugyanezt a kihívást intézte fel, hogy miért csinálod ezt, miért imádod Krishnát. But this person had an answer. De ennek a személynek volt válasza. And it wasn't a short answer. And it wasn't a short answer. It was a long answer. In fact, he was surprised that now he's preaching to me. Always I was preaching to them, but he's preaching to me. What is this? És ez nem is volt egy rövid válasz, hanem egy egészen hosszú versik eredet, mert ez a bakta elkezdett neki prédikálni, és az a személy meg csak meg volt lepve, hogy most jöttem prédikálni, és nekem prédikálnak. And he would try to cut in and make some objection, but the devotee always had an answer, always had a reply, always broke his arguments. És próbált így közbevágni, és próbált így ellene szólni dolgokat, de mindig volt válasza, és mindig volt mit mondani ennek a baktának ellene. So in the end, he was converted. He became a devotee. És a végén őt térítették el, ő vált baktává. Yeah. So anyway, we were speaking of Deha Dharma, the so-called religion in the bodily concept. Tehát amikor Deha Dharmáról, az úgynevezett testi szinten folytatott vallásról beszélünk, And that is the sectarian religion. akkor ez szektáriánus vallás.
Because to be in bodily concept means to be sectarian. Mert testtudatban lenni, ez szektoriánusságot jelent. It means to think I belong to this group. Ez azt jelenti, hogy azt gondolom, hogy ehhez a csoporthoz tartozom. You see, I belong to that group. Vagy pedig ahhoz. I'm of this country. I'm of this race. Ebben az országban tartozom, ebbe a rászba. You see, and I'm of this religion. Vagy ebbe a vallásba. Different from others. Ami különböző a másokétól. But Bhaktivinoda Thakur's book, Jaiva Dharma, this means the dharma of the jiva, the soul. De Bhaktivinoda Thakur könyve, ez a Jaiva Dharma, ez a léleknek a könyve, lélek vallása. So, everyone is spirit soul. Tehát mindenki lelki lény. So there is one religion for everyone. Tehát van egy vallás, ami mindenki számára van. And that is the Jaiva Dharma. És ez a Jaiva Dharma. That is Krishna consciousness. Ez a Krishna tudat. You see? Krishna is the actual definition of God. Krishna a Isten valódi definíciója. You see, you look at other religions for their definition of God, and it's all very vague. They say, well, he's the Almighty, or he's the greatest, or he's the Father. Hogyha nézed más vallásoknak a meghatározását Istenre, akkor mind nagyon homályos, és mondják, hogy hát ő a leghatalmasabb, ő az Atya, és ilyenek. Or they say, well, actually you can't talk about God. Vagy azt mondják, hogy hát valójában nem tudunk beszélni, nem beszélhetsz Istenről. Because he's beyond everything. Mert ő mindenen túl van. So we really can't tell you who God is. Tehát valójában nem tudjuk elmondani, hogy ki Isten, mert nem lehetséges. You see? But Lord Krishna, he fits the proper definition. De Krishna beteljesíti a megfelelő definíciót. If God is all powerful, if God is all merciful, if God is all knowing, if he is all these wonderful things, then he must be all attractive. Mert hogyha Isten mindenható, mindentudó, és a legkegyesebb, akkor ő neki a legvonzóbbnak is kell, hogy legyen. And if he's all attractive, then he must appear in such a way that we can be attracted to him. És hogyha mindenkit vonzó, akkor olyan módon kell megjelennie, hogy mi is vonzódjunk hozzá. You see? So this is Krishna. Ez Krishna. And now he has appeared in the form of his holy name. És most ő megjelent a Szent Név formájában. So by chanting the holy name in the parampara system, then we develop our attraction to God. Vibrálva a Szent Nevet a parampará rendszerében, mi felélesztjük a vonzalmunkat Krishna felé, Isten felé. And in this way we become godly. És így isteniek leszünk. And give up our addictions to materialistic life. És feladjuk a függőségünket az anyagi életre. Yes, so this is the proof. Ez a bizonyíték. You see? And this other business of these so-called gods saying you don't have to do anything, just believe in me, be my follower, give me money. This is cheating. Ez a valódi dolog, és az a másik, amikor egy úgynevezett Isten azt mondja, hogy nem kell csinálnod semmit, csak higgy bennem, add nekem a pénzedet, meg kövessél, és akkor minden rendben lesz, ez pedig csalás. Ask these people, what's the proof that your Baba is God? Csak kérdezzétek meg ezeket az embereket, hogy mi a bizonyítéke, hogy a te babád az Isten. And they will say, oh, I saw him produce from his hand a gold ring. És azt fogják mondani, hogy hát én láttam, ahogyan a kezéből ő előhozott egy aranygyűrűt. Prabhupada said, Krishna has produced all the gold in the world. Prabhupada azt mondta, hogy Krishna a világ összes aranyát ő. What is this gold ring? Mit számít ez az egy aranygyűrű? And you know that he's made it appear in his hand. What is that? That's magic. És az, hogy megjelenítette ezt a kezében, mi az? Ez csak ilyen varázslat. Hare Krishna. Just like there is one Mr. P.C. Shorker from Calcutta, famous magician. Mint ahogyan van egy híres varázsló Kalkuttában. So he went to the place of this famous so-called god, Puttar Party. És ő elment az ilyen híres úgynevezett isteneknek a helyeire, és akkor így bemutatta az ő attrakcióját. And when
he had darshan. He was brought to have darshan of the god. Amikor elvitték Darsanra, az úgynevezett Istenhez, And this so-called Bhagavan, hearing that he's from Calcutta, Bengali, so he went, from Bengali. So then he went he said, hold out your hand. So Mr. Sharkar held out his hand like this, both hands. And then above the hands he went like this. And the rasgulla, Bengali sweet, dropped from his hand into Mr. Sharkar's hand. Tehát amikor bemutatkozott ezeknek az úgynevezett bagavánoknak, akkor megkérdezték, hogy honnan van, és mondta, hogy Kalkuttából, hát te ilyen bengáliai vagy, és akkor mondta, hogy tartsd a kezed, és akkor csináltak ilyen varázsköröket a keze fölött, és leesett egy rasagula, egy ilyen bengáli édesség a kezébe ennek a varázslónak. So Mr. Sharkar, he popped the rasgulla in his mouth. He said, very nice, Babaji, very nice. Now you please hold out your hand. És akkor megette a raszagulát ez a varázsló, és akkor mondta, hogy nagyon jó Babaji, nagyon finom, köszönöm. Na most tartsd el a kezedet. So Babaji was surprised. I hold out my hand? All right. So he held out his hand. And Mr. Sharkar went like this, and the rasgulla dropped from his hand into Babaji's hands. És akkor így meglepődött a Babaji, hogy én tartsam a kezem, na jó, és akkor tartotta a kezét, akkor a varázsló is csinált pár kört, és akkor az ő kezéből is jött egy raszagulla a másik kezébe. And Babaji said, how did you do that? És akkor Babaji megkezdte, hogy csináltad ezt? And P.C. Sharkar, who's stage magician, he smiled and he said, same way you did, Swami. És akkor ez a varázsló, aki egy ilyen közönséges színpadi előadóművész volt, azt mondta, hogy hát ugyanúgy csináltam, mint ahogy te. Just to do some little magic trick does not make one God. Az, hogy valaki valami varázstrükköt tud, az nem teszi még Istenné. The real magic is this Maya, this great cosmic illusion that's keeping millions and millions of living entities entranced. Az igazi varázslat ez a mágikus maja, ami millió és millió élőlényt fogva tart. So that is Krishna's magic. Ez Krishna varázslata. He's the real magician. Ő az igazi varázsló. So therefore we should surrender to him. Ezért meg kell hódolnunk neki. So this is the process, the religion of the spirit soul, to return to our proper position as active parts and parcels of the Lord, his active servants. Now we are his parts and parcel, but we are passive, inactive. We've gone to sleep. Ez a folyamat az ilyen élőlények számára, mint mi, hogy visszatérjünk a cselekvő szolgálatunkba, a legfelsőbbhoz. Most is a legfelsőbb szolgái vagyunk, de most passzívak vagyunk. And in the sleeping state, and we're dreaming this fantasy of this material existence. Most passzívak vagyunk, alszunk, és ebben az államban álmodunk az anyagi létről. So, Jiv Jago, Gaura Chandraboli, Lord Chaitanya is calling, wake up out of this dream and chant the Hare Krishna Maha Mantra. Az Úr Chaitanya hív minket, hogy keljünk föl ebből az álomból, és vibráljuk a Hare Krishna Maha Mantrát. Because in that sleeping, dreaming condition, your head is on the lap of this witch Maya, and she's preparing to cut your head off. Mert ebben az alvó, álmodó állapotban a fejed ott van Májának a térdén, és ő kész arra, hogy levágja a fejedet. You see? If you do not willingly wake up to the chanting of Hare Krishna,